Az egyik budai utcában hosszú ideje égtelenkedik egy gödör. Bejelentették. Akkor jött két célszerű ember, hogy betevesse. Jöttek, láttak, mértek, ettek, értekeztek, és mentek. Valami más fontosabb magára. A gödör. Beszakad alattad a csatorna fedele. Bele se gondoltam, hogy nagyon nagy lehetek. Én éppen rakom le, te pedig azonnal beveszed. Mi haladok jobban, mikor egy tapoltat sem megyek. A józanész nekem kevés, ahol az életkedvem Svarkuszba éltem, én ha pont van esély felne arra nincs ki a 4 kerekem. Majd ez a cigi rendbe rak, a kövi eltesz lábalól, az azutáni meg se pasz. Megyek nördörán a mászásnak, mestere vagyok, a kesem fötöz vágom már. Át a lenterem haszon, megmondta Lóli, erre nem jön be a lóvé. Nincsen a zenéből kesem, ezért kettőt eladok még. De meddig mehetnék, folyton elcipelem ezt, ami nekik 1000 év. Nekem telip egy perc, Szabi srác kimondja mindig a... Te is ismersz tesi párat, neked nem idegenek. Engem fiatalnak néznek, tesó nem öregnek. Ismernek már 1000 éve, de most bekövetnek. Nem tudom mit akarnak, nem tudom mire mennek. Rá ha ideges vagyok, ugyanúgy kinevetlek. Mert minden nap egyre okosabbá válok. Nincs itt keresni való, felfogom aztán lépek. Tapasztalatokat, okokat számlálok. És aggasztat a tudat, hogy a hagytál trébe. Hogy te is szeretsz szívni, az egy paradigma. Hatalén nem sietek, tök mindegy, hanyadik vagyok, akkor ha valaki leszek, mondhatom anya, itt hagyok értékes leckéket elrejtve a talainkban, mert beszakad alattad a csatorna fedele. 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 Besötétedik az övet, a karodra tekered. Hogy folytatod, már a faszomba se leszel. Van időd, nem maradj, kérlek, gyere fel. Pártolok, hogy haladásba maradj. Szeged mindig Szeged, Tatabánya marad. És mi helyen elszabadult régen az a pár szaralag. Ki behúzta a csáradat és csak a pára marad. Eddig erősebb volt a cigi, mint a szomorúságom. Ezért kellett menni sokat és szarokat inhalálom. Mára rájöttem, hogy egészen más ingerekre vágyom. Csatorna fedeleken kopog a Nike-om. Ha 4-en lakunk egy szobába, az miért vészes? Nem voltak készpénzek, meg hézből 4 féle. Örültünk, a OP-val összedobtunk 2 cére. Most meg 3 féle szett, van egy hétvége. Beszakad alattad a csatorna fedele. Bátya, papítva megy a kupatába, megy a szára. Csak ki mondja, hogy te be vagy árva, te állod. Mi a faszom van veletek bánat? Szakad a csatorna fedele.